Sziasztok! Most éppen készülődünk, mert megyünk Mirusnak megvenni az új babakocsit, és hát remélem, hogy... Boltba, igen. Remélem, hogy tudunk venni babakocsit neki, kipróbáljuk, és ami új babakocsi, hideg van. Ami jó lesz, kényelmes lesz neki, azt megvesszük. Aztán még előtte megyünk boltba, igen, a papának nyomtatni képet, mert névnapja van. Ugye? Papának. Papának van névnapja. Úgyhogy igen, ennyi most így a délelőtti program. Tessék, babám! Baba, elmegyünk a DM-be, ugye képet nyomtatni, aztán megyünk babakocsit nézni. Megnéztük a lakást egyébként, minden szuper, úgyhogy két hét múlva, pont mához két hétre tudunk költözni is, úgyhogy Mirus nem tudom, hogy így ebből még mennyit ért meg. Mondtam neki, hogy új szoba, meg ő is ott volt, nagyon tetszett neki egyébként. Meglátjuk majd, de most ez a két hét, ez biztos, hogy őrületes lesz a sok-sok pakolás, ugye, meg aztán átvinni a bútorokat. Van 20% kedvezmény. Ott egy babakocsi! Kapaszkodj! Kipróbáljuk? Jó! Jó? Vigyázz a földre! Vigyázz! Vigyázz! Mehet? Jó lesz? Várjál, csücs! Kapaszkodj és megyünk! Ilyen tolni, oké? Okay? Nem azt, hogy szállva a kerekkel újra? Jó? Jó. Szerintem ez vagy az. Szerintem ez ennyi összecsukni. Kényelmes. Kinyi. Az már a pici babáknak való. Vagy nagy. Nem. Nem jó? Másik? Az. Az. Jó. Ez egy unikornis baba. Gyungyi. Poci-poci. Mondd, poci-poci. Nézd, itt a lángos. Nézd, itt a lángos, látod? Keresünk pelenkázót, jó? Nem. De neked is ki kell cserélni a pelust, babu. Mit fogsz enni? Pizzát! Biztos pizzát, van tészta is. Na, hát voltunk babakocsit nézni, sajnos nem volt az, amit kinéztem online, úgyhogy nem vettünk most semmilyen babakocsit. Mirus egyébként nagyon cuki volt, beleült egy csomó babakocsiba, kipróbálta őket, neki tetszett, de szerintem meg fogom rendelni online azt, amit kinéztem. Aztán meglátjuk, hogy ez milyen lesz élőben, mert nem volt sajnos bemutató darab sem abból az egyből, amit online láttam a Brandon web oldalán. Úgyhogy majd megrendelem, aztán meglátjuk, milyen lesz.
voltunk egyébként ott lángosozni, és evett Mirus is egy kis lángost, meg palacsintát evett. Egyébként jobb idő volt Budaörsön. Most itt totál már fúj a szél megint. Odafele az autóban Mirus elaludt, szerintem egy 20-30 percet aludhatott, aztán most hazafele meg így tökre el volt. Hát nem a legjobb választás volt ez a kantáros nadrág már a Mirusnak, azt hiszem, mert ugye beül a hintába, akárhova beül, akkor így furra felcsúszik, pedig ez egyébként ez egy hosszú nadrág, nem térnadrágot adtam rá. Szerencsére nincsen annyira hideg, csak kicsit fúj a szél. Sakka az meg a Sophie, az unokatesójai, mert nem tudom, hogy hol van az ő Sophie.